Köszönöm kedves nézőinket, Önök a Kalocsa Televízió híradóját látják 2019. május 22-én este 19:30-tól. Ingyenes nyelvtanfolyam indul a Dózsában, péntektől lehet beadni a jelentkezéseket. Több ezer látogatója volt az idei Orbán napoknak, retro hangulatban telt a Hajósi Borinnep. Nyári diákmunka lehetőség Kalocsán, idén is várja dolgozni vágyó fiatalokat az önkormányzat. A Bajai Szakképzési Centrum Tanuljunk Idegen Nyelveket című projektjének megvalósítására 105 millió forint viszonylag térintendő támogatást nyert. Ebből az összegből 700 fő idegen nyelvi képzése, pedagógusok továbbképzése, nyelvi laborok kialakítása és tananyagok kiosztása fog megvalósulni. Kedden a Dózsa Középiskola dísztermében tartott sajtótájékoztató keretében jelentette be a Bajai Szakképzési Centrum nemrég kinevezett főigazgatója, hogy 105 millió visszanemtérítendő támogatást nyertek, amiből 700 fő idegen nyelvi képzését tudják biztosítani. Az Európai Unió és Magyarország kormánya 105 millió forint visszanemtérítendő támogatásban részesíti a Bajai Szakképzési Centrumot, mégpedig az idegen nyelvi készségek fejlesztése kiírt pályázatán nyertesként a Tanuljunk Idegen Nyelvet című pályázatunk keretében. A Bajai Szakképzési Centrum minden intézményében lesz lehetősége diákoknak, valamint felnőtteknek egyaránt az idegen nyelvi képzéseken részt venni teljesen térítésmentesen. Elsősorban, vagy első körben a Bajai Szakképzési Centrum 5 tagintézményében tanuló 16 és 25 év közötti diákok élvezik a prioritást. Ez viszont nem jelenti azt, hogy ne jelentkezhetnének mások. A felső korhatára ennek a pályázatnak, ez a jelentkezésnek 65 év. Tehát 16 és 65 éves életkor között várjuk a jelentkezőket. Online történik a jelentkezés, és ezt követően a csoportokba sorolás is, majd egy szintfelmérő tesztet követően tudjuk eldönteni. Egyrészt nyilvánvalóan, hogy ki milyen nyelven és ki milyen szinten tanul. Az európai közös referencia keretnek megfelelő szintekre fog a tanfolyam mindenkit felkészíteni. A kurzusok A1, A2, B1, B2 szinteken fog zajlani, összesen 120 órában. Az oktatás-tanítási napokon lesznek megtartva, ami körülbelül 4 hónapnyi időt fog átölelni. Végül minden résztvevő a tanfolyam befejeztével egy tanúsítvánnyal a kezében távozhat. Én azt gondolom, hogy ez a pályázat nyújt egy óriási lehetőséget a Bajai Szakképzési Centrum két nagy városának, tehát egyrészt a bajai térségnek, másrészt a kalocsai térségnek, illetve az itt élőknek, hogy aki még nem tette, vagy nem tehette meg, az elkezdjen ismerkedni a nyelvekkel, aki pedig valahol valamilyen szinten megragadt, és már nincs lehetősége, nincs pénze arra, hogy elmenjen nyelvtanfolyamra, most teljesen minden rejtett költségtől mentesen, ingyenesen tudja folytatni a tanulmányait. A jelentkezés feltétele, hogy a jelentkező Bácsiskun megyei lakos legyen, 16 és 65 év között kell, hogy legyen az életkora, illetve nem rendelkezhet diplomával. A támogatásnak köszönhetően a nyelvtanárok is továbbképzésen vehetnek részt. A kalocsai székhelyű Anzsú nyelviskolával, tehát az Anzsú nyelviskola tanárai ugyanúgy részt vesznek ebben a projektben, mint a centrum főállású alkalmazottai. A tanárok, és ezt fontos elmondani, egy óriási jó hír ez, én azt gondolom, hiszen Magyarországon tanári továbbképzések, az ingyenes és jó minőségű tanári továbbképzések eddig nem nagyon voltak elérhetőek a köznevelésben tanítók számára, most viszont ez a pályázat lehetőséget nyújt arra, hogy azok a kollégák, akik ebben részt vesznek, és majd később képezni fogják az ide jövő hallgatókat, egy módszertani képzést kapjanak, amelynek hát egyik záloga az, hogy a Nyelviskolák Szakmai Egyesülete fogja ezeket az akkreditált képzéseket tartani. Mindezek mellett a tagintézményekben 15 fő befogadására alkalmas nyelvi laborok kerülnek a jövőben kialakításra. Aki kilátogatott a hétvégén a Hajósi Pincefaluba, az megtapasztalhatta, hogy ismét méltóképpen ünnepelte meg a város Szent Orbán nedőjét, a bort. A 39. Orbán napi borünnep 3 napja alatt több ezren vettek részt a kiváló programokon. A hagyományokhoz híven az Orbán napi borünnep programsorozata péntek délután szakmai konferenciával vette kezdetét. Az érdeklődők ráhangolódásként a Hajósi Pincefaluban a Judit Panzió rendezvénytermében borturisztikai marketing előadást hallgathattak.
Ezt követően viszont szombaton hivatalosan is kezdetét vette a nagyszabású rendezvény. Többek között motorkiállítás várta az érdeklődőket, a legkisebbek pedig a Bába Kalács Bábszínház előadását láthatták. Délután került sor az ünnepi ceremóniára. Ahogy minden évben, most is a Szent Orbán borlovagrend és a vendég borlovagrendek ünnepélyes keretek között vonultak a Szent Orbán szoborhoz, ahol először Estok Mihályné Szalcer Erzsébet, a település polgármestere, majd Bányai Gábor országgyűlési képviselő köszöntötte a megjelenteket. A megnyitó beszédek után kihirdették a hegyközségi borverseny eredményeit. Idén a Kalocsa Városbora címet a Kovács Borház nedűje nyerte el. A díjak kiosztása után a bőséges termény reményében sor került Szent Orbán szobor meglocsolására is. Ezt követően a borlovagrendek felvonultak a nagyszínpadhoz, itt sor került a Szent Orbán borlovagrend új lovagjainak avatására, majd a vendégek többek között a Hajósi Fúvózenekar koncertjét hallgathatták meg. A 3 nap alatt nyitott pincék sora várta a vendégeket, és mellette számos pavilon is árulta a Hajósi bort a szomjas látogatók számára. A folklór műsorok után a retro hangulatot idézve először a Tűzkerék, majd a Piramis együttes lépett fel a színpadra. A vasárnap egyértelműen a gyermekprogramokról szólt, délután pedig egy igazán jó hangulatú koncert zárta a rendezvényt. Július 1-e és 31-e közötti időszakban diákmunkára jelentkezhetnek a helyi 16 és 25 év közötti nappali jogviszonnyal rendelkező tanulók. A munkaerőpiaci program keretében összesen 35 diákot foglalkoztat majd Kalocsa város önkormányzata. Kalocsa város önkormányzata az idei nyári szünet időszaka alatt is biztosít diákmunkára lehetőséget a helyi tanulók részére. Július 1-e és 31-e között lesz lehetőségük a hallgatóknak a nyári diákmunka 2019 elnevezésű munkaerőpiaci program keretében a hivatali dolgozók feladataiba bekapcsolódni és segíteni. Korábbi évektől eltérően a munkavégzés jellege már inkább ilyen fizikai segédmunka lenne. Nagyon kevés az adminisztratív munka, amit tudunk biztosítani. Hát ennek főként technikai okai vannak, tehát ilyen könnyebb fizikai munkára gondoltunk, tehát itt iratrendezések lennének főként, illetve egyes takarítási dolgok, és hát az önkormányzat intézményeivel is felvettük a kapcsolatot, ott is lesz hely, valamint az önkormányzat cégénél, a Vagyon Kft-nél is, melyen 30-35 fő körül számolunk, hogy annyit tudunk foglalkoztatni. A foglalkoztatásnak feltétele, hogy a jelentkező 16 és 25 év kor közötti kalocsai lakos legyen, illetve rendelkezzen nappali tagozatos tanulói vagy hallgatói jogviszonnyal. Az a lényeg, hogy amikor elkezd a munkavégzést, akkor 16. életévét már be kell, hogy töltse. Természetesen regisztráltatni kell saját magát ugye a munkahelyi központban diákmunkára, 6 órára tervezzük. A diákmunkára jelentkezni lehet az önkormányzat weboldaláról letölthető jelentkezési lap kitöltésével személyesen a Kalocsai Polgármesteri Hivatal munkaügyi ügyintézőjénél, vagy az alábbi e-mail címen. Általában az ilyen könnyebb adminisztratív helyekre könnyebben elkelnek a helyek, és azért nagyon kellemes tapasztalatunk van, mert nagyon sokan vannak olyanok, akik például felsőoktatásban dolgoznak, és olyan területet tudtuk nekik adni, ahol ezt a tudásukat már, amit már kezdenek úgymond megszerezni, már kamatoztatni tudták. Volt, amikor egy nagyon informatikus hallgatót tudtunk például itt magunk között tudni, és nagyon sokat segített egyes informatikát, honlap szerkesztés meg ilyenbe. Volt, amikor a nyári napközébe tudtunk például olyan gyerekfelügyelőket biztosítani, akik például tanítóképző főiskolára járnak. Tehát van, amikor szerencsénk van, van, amikor kevésbé szerencsénk van ilyen képzettség mellett, de mondom, tehát most egy kicsit megváltozik ennek a jellege. A diákmunkára a jelentkezési határidő május 31-e. Érdeklődni lehet a 0678-601-300-as telefonszám 127-es mellékén. Családi napot szerveztek a Kalocsai Fényi Gyula Általános Iskola belvárosi tagiskolájában. A felső tagozatosok sportolhattak hétfőn órák helyett. Egy pályázatnak köszönhetően valósíthatták meg ezt a programot az intézményben a felsősöknek. Előzőleg az alsósoknak volt hasonló még karácsony előtt. A bemelegítés után 8 állomásunk lesz, amiben van olimpiai totótól kezdve az íjászat, lövészet, lövészetből kétféle légpuska és a lézerlövészet is, birkózással ismerkednek, célba dobás, kapurarugás, tehát azért bővelkedünk eseményekbe és állomásokba. Egyes állomásokon az iskola tanárai, máshol a szakosztályok vezetői, képviselői várták az osztályokat.
Elsődleges cél az volt, hogy együtt legyenek a családokkal a gyerekek. Igen, a gyerekeket az osztályfőnökök kísérik, és minden egyes állomáson megvan, hogy mikorra kell odaérkezniük. Egy-egy állomáson körülbelül 10 percet töltenek, és mire átmennek egy másik állomáshoz, addig az eltelt időbe, tehát itt sikeresen át tudnak jutni egy másik állomásra, mert azért egymáshoz közel vannak ezek az állomások itt a sportpályán. Még csak ismerkedtek az állomásokkal a gyerekek, amikor ott jártunk. Persze volt, amit jobban vártak, mint a többi lehetőséget. Volt a futás, most van a zugoráló kötelezés, biciklizés, és még íjazás is. Lehet lőni, ijeszködni, kerékpározni, ugráló kötelezni, célba dobni. Egyszer ijeszkodtam, amikor még óvis voltam, azt hiszem. Országjáró körútját megszakítva Paksra érkezett a város napjára a PAS 2 tájékoztató kamion. Az interaktív jármű az elmúlt évhez hasonlóan rekordszámú, több mint 1500 látogatót fogadott. A rendezvényen bemutatkozott a PAS 2 információs sátor is, amely akárcsak a kamion számos játékkal és hasznos tudnivalókkal várta a látogatókat. Másodszor vett részt Pakson a városnapján a PAKS 2 tájékoztató kamion. A járműben látható kiállítás idénre megújult, az információtárat aktualizálták, a kiállítás eszköztárát az eddig szerzett tapasztalatokat felhasználva frissítették, bővítették. A legkisebbeket új tematikus játékok várják, és újra cserélték az áramtermelő kerékpárt is, az interaktív eszközök szöveges tartalmai pedig már angol nyelven is elérhetőek. Egy új, negyedik interaktív tábla különböző játékokat kínál, amely révén a gyerekek, fiatalok játékos formában ismerkedhetnek az atomerőművel, a villamos energiával. Paksra, a város napjára még ezen felül is több újdonsággal, például fotófallal, célba dobó játékkal érkezett meg a tavaly közel 60 ezer látogatót fogadó jármű. Ami még újdonság, hogy van egy hexagon sátrunk is, ami itt debütál a város hete rendezvényen. Minős célunk az, hogy a közeljövőben az ősztől kezdődően azokra a különböző önkormányzati rendezvényekre, amik itt a régióban lesznek, ezekre elmegyünk és helyben adunk tájékoztatást a projektről idősebbeknek, azokról a lehetőségekről, hogy hogy áll a projekt, illetve milyen munkalehetőségek vannak, a fiatalokat pedig játékokkal szeretnénk kicsit közelebb hozni az atomenergetikához. A város napján a PAKS 2 kamion az önkormányzat kezdeményezéséhez csatlakozva pecsételő állomásként is üzemelt. Azok között, akik az összes helyszínt felkeresték és ezt pecséttel igazolták, kézdivásárhelyi utazást sorsoltak ki. Ugyancsak sorsoláson vettek részt azok, akik a PAKS 2 információs sátrában és interaktív kamionján hibátlan tesztet töltöttek ki. Az interaktív jármű iránt komoly volt az érdeklődés Pakson, a város napján több mint 1500 látogatót fogadott. Egy újabb ezüstéremmel gazdagodott a hétvégén a kalocsai kézilabda a Gézenhúz UKC felnőtt csapatának jóvoltából. Az utolsó bajnoki fordulót valódi majális hangulatban ünnepelték a klubnál egy gyermeknappal. Ismét felpesdült az élet a Gézenhúz utánpótlás kézilabda klubnál, ezúttal a gyerekek és a felnőttek számára is tartogatott izgalmakat a hétvége. Többek közt szombaton rendezték meg ugyanis itt Kalocsán a Tolna megyei bajnokság záró fordulóját. Ez a bajnokság nem forduló jellegű, hanem tornarendszerű, 6 tornát rendezett a szövetség. Minket most felkért, hogy a zárófordulót itt Kalocsán rendezhesse meg, hiszen annyira tetszett neki a decemberi szervezésünk, a nagyon jó hangulat, a sok gyerek, hogy azt szerette volna, hogy itt fejeződjön be a bajnokság, itt tudják átadni az érmeket. Mi ezt teljesítettük, örömmel álltunk elébe a feladatnak, és a végén, bár nem az eredményért kezdtük el, de sikerült a dobogó második fokára fölállnunk. A szervezésnél azonban nem állt meg a klub vezetése a bajnoki fordulónál, hiszen úgy gondolták, érdemes kihasználniuk a május végi alkalmat és a jó időt. Gondoltunk egy nagyot, ha már május 18-a, és talán jó idő, szerencsére az lett, és a Tolnai Egyei Szövetség a jó hangulat miatt szerette volna, hogy itt legyen a városunkban az áruforduló, akkor ezt összekötöttük egy olyan programmal, ami eredetileg nem volt benne az éves programtervünkbe, az éves programnaptárunkba, de időközben jött az ötlet, hogy szervezzünk rá egy gyereknapot is. A gyereknap pedig olyan jól sikerült a szervezők szerint is, hogy már a jövő évi folytatást tervezik.
Ezzel azonban nem ért véget a programtervezés, hiszen az egyesületnél nagyon mozgalmas hetek következnek. Az idén is lesz Pünkösd Kupa, testvérvárosi visszavágó és szezonzáró délután is a gézengúzoknál. Június 14-én a szokásos nagyszabású évzárónkat szeretnénk lebonyolítani. Ez tavaly is jól sikerült, tavaly előtt is, és szerintem az idén is nagy lesz rá az érdeklődés. Itt minden csapatunkat szeretnénk valamilyen szinten díjazni, megköszönni nekik az egész éves munkát, szülőkkel, hozzátartozókkal, gyerekekkel együtt egy ilyen felhőtlen délutánt, vagy akár estében nyúló kikapcsolódást nyújtani mindenkinek. A nyári táborokról sem feledkeztek meg az egyesületnél. A tervek szerint 2019-ben is lesz napközis és bentlakásos edzőtábor, melynek részleteiről hamarosan mi is tájékoztatjuk az érdeklődőket. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel és híradóval holnap is várjuk Önöket. Műsorainkat addig is nyomon követhetik weboldalunkon, a kalocsatv.hu-n. További szép estét és kellemes televíziózást kívánok, viszontlátásra!